Szia! Üdvözöllek a csatornán! Ebben a videóban a Track Control szerintem a legnehezebb funkcióját fogom bemutatni, a vágányútállítást, ami a videó végén kiderül, hogy összesen 7 LNCV értéknek az írása, tehát szerintem nem annyira bonyolult, mint elsőre hallatszik. A jelzőmodul az a 69230-as, az előző videó mondtam, hogy ezen hosszában vannak a ledek, és ez lehet startjelző, meg céljelző. Miki barátom szokott világpremiereket bemutatni, szerintem ez lesz az első videó, ahol látszik a Train Controller ablak, látszik, hogy mik vannak az LNCV hálózaton, és látszik maga a kezelés is. Tehát nézzük meg, hogy egy vágányútállítás hogy zajlik le, és utána nézzük meg, hogy milyen beállítások kellenek hozzá. A vágányútat úgy kell kezelni, hogy lenyomva tartom a start gombot, és megnyomom hozzá a célgombot, ettől beáll a vágányút, és ugye pont az ebben az integrációban nagyszerű, hogy a Train Controller végigvezeti a vonatot a vágányúton, és a végén meg is áll, tehát az Uhlenbrock az a vágányutat állítja, és a Train Controller intéz mindent, ami mögötte van, a jelzőket, a vonatot. A Track Control Editornak van egy olyan nézete, ahol a célgombokat lehet beállítani. Én úgy csináltam a jelzőket, hogy mindegyik jelző 5 értéket figyelhet, ugye a fő vörös, zöld, a tolató az előjelző, van ez a vonatcél, amit ugye a mi jelzőnknél az a 203-as és a grünt fogja küldeni, hogyha valaki ide akar jönni, illetve van a Tastensperr, ami a 204-es, és amit majd be kell írnunk ebbe a jelzőbe, ugye a vele szemben álló célpont, az a 228 zöld parancsot küldi, amikor céljelző, és annak is van egy Tastensperrje. Track Controlnak az egyik nagy előnye, hogy a jelzőknek az irányát nem figyeli, a valóságban szemben álló jelzőhöz nem illik vágányútat állítani, ezt a Train Controller sem támogatja. Itt csak az a fontos, hogy a célgomb parancsa megérkezzen, és akkor az alapján tudja küldeni a vágányút állító parancsot. Tehát egy új modult helyeztem a pulthoz, ő az 1-es címen van. Ugye, ha megcímezzük és kiolvassuk, akkor látjuk, hogy minden üres benne, illetve most a videón nem rabolom az időt, de ez az 507-es, azt még azért megnézhetjük, ami föl van programozva mindenféle vágányutakra, ezt kiiktatjuk és átnevezem 2-esnek. Uhlenbrock leírás szerint a start jelzőnek a 41, 42, 43, 44-es címébe kell beírni a vágányúthoz kapcsolódó dolgokat. Ugye amint néztünk, hogy ez a jelző ő mindig elküldi 228-asra a zöld parancsot, és ide azt kell beírnunk, hogyha a 228-as zöld parancs érkezik, akkor adjunk ki egy váltó parancsot, amit a Train Controller feldolgoz. Ezt nagyon egyszerűen be tudjuk írni. Az 1-es jelzőnk a 41-es címébe beírjuk, hogy a 228-asról jön a zöld parancs, és ez már elő van készítve, hogy a 301-esre adjon ki egy nullás igényt. Ezt most úgy látszik, hogy be kéne olvasni, és az 1-esre ezt kiírjuk. Elvileg, ha most ezt a jelzőt és azt összenyomom, akkor ugyanaz fog történni, mint az előbb. Meg van nyitva a Train Controller, mellette látjuk a Loconet parancsokat, és megnyomom ezt a jelzőt, és bement ebbe a programozó módba,
ezt gyorsan átírjuk, hogy ne csináljon már ilyet. Az 1-est megnyitjuk, és az 5-ös címbe beleírunk 100-at. Ugye az előző videóban is ezt javasoltam. Jó, tehát hogy ez a start gomb, hozzányomom a célgombot, és átállít váltót, ami itt van, annak a flagje meg elindítja a schedule-t, ezt megnézzük. Igen, minden csodálatosan lefutott, és elindul a vonat. A gond az, hogy ez a vágányút, ez örökre így marad, ennek meg kéne oldani az oldását is. Visszajövök a vonattal, közben ugye azt látjuk, hogy a 301-es váltó az úgy maradt, tehát a vágányút beállítással már jók vagyunk, a vágányút oldását is meg kell oldani, ez kétféleképpen történhet, vagy egy kényszeroldás gombbal, ami önmagában egy jelző, vagy egy szakasz foglaltsága vagy felszabadulása indíthatja el az oldást. Mindjárt beállítjuk mind a kettőt, és akkor gyakorlatilag a vágányút beállítás a track control részéről megvan. Track Control editorban látszik, hogy leraktam egy gombot, ami a 233 vöröset küldi el. A kényszeroldást azt a LNCV 8-ba kell beállítani a csoportgombnak a nevét, és ugye le van írva, hogyha zöld parancs jön, akkor ugye tolatófényt állít, ha piros, akkor a kényszeroldás, tehát a 8-asba bele kell írnunk ezt a 230-at, és akkor onnan fogja tudni, hogy a piros vagy zöld parancs az mit csinál. Mi ugye most csak a pirosat küldjük, tehát csak oldani tudjuk. Beugrunk az 1-es jelzőnkbe, kiolvassuk, hogy mit írtunk már bele, és a 8-asba megadjuk a 230-at, amit visszaírunk. Én most gyorsan ezt kiadom. Tehát most látszik a train controllerbe, hogy a vágányútat kérő váltó még kitörőbe van. Lenyomom a start gombot, hozzányomom a törlést, és nem történt semmi, mert nem adtuk meg azt a parancsot. A 40-es tartományba pedig meg lehet adni, hogy melyik foglaltságérzékelőt figyelje, és hogy milyen parancsot küldjön ki ahhoz, hogy az oldás megvalósuljon. Én most megnéztem, hogy ebben a helyzetben a 7-es foglaltságérzékelőnél a 3-os kódot kell beállítani. Tehát a vonatos oldásnak a feltétele az a 7.3, és amit küldeni kell, az a 301 és az 1-es, tehát hogy egy másik kopszi. Jó, ezt leküldjük. Igen, közben én visszaállítottam a 301-est alapba, megnyomom a start gombot, megnyomom a célgombot, beállítja a vágányutat és elindul, és amikor megy a vonat, közben lenyomom a start gombot és a vágányútoldást, visszatörli a schedule-t, ugye ezt már a train controller tudja, és meg is állítja a vonatot. Tehát nézzük át újra, mi mindent alkottunk. A start gomba beprogramoztuk a célgombot, akkor adjon ki egy parancsot, ezután a train controller beállítja a routot, ami levezeti a vonatot, tehát megnyomom a start gombot, célgombot, szabad rá a jelző és elindul a vonat. Amit még meg akartam mutatni, ha már ennyi képernyőnk van, hogy lelassítom a videót, és egyesével megmutatom, hogy mikor milyen események történnek. Tehát lenyomom a start gombot, célgombot, ő küld egy váltóállítást, az beállítja a flagment, a flagman indít egy schedule-t, és a schedule indítja a vonatot. A schedule-ökkel külön nem foglalkozom, arról nagyon sok videó van a YouTube-on, a leírásba berakok 2-t, amiket én szeretek, abból meg lehet nézni, hogy lehet schedule-öket csinálni. Köszönöm.
hogy végignézted a videót. Ha tetszett, nyomj egy lájkot, iratkozz fel a csatornára. Ha nem tetszett, véleményed van, írj megjegyzést, fogok válaszolni, és nézd meg a többi videót. További jó vonatozást!